Kedves Zsuzsi úr, üdvözlöm a showban, és érdeklődnék, hogy jött ez a név, illetve ez a tevékenység. Hát igazából ez rám ragadt, és ez által jött ez a név. És arra lennék még kíváncsi, hogy a gyerekkorában érte egy trauma, hogy ilyen állarcot hord, és nem mutatja meg az arcát. Meg kérem, megmutatná? Mindenki ezt mondja mindenki, és ezt kéri. Úgyhogy A kurva anyáda! Mi között van hozzá, mi? Bazd